Ati vagyok, és ez itt a Vigimkana. Bizonyára sokan vagyunk, akiknek tetszenek az új motorkerékpárok, és nem feltétlenül a bődületes teljesítményük miatt, hanem azért, mert a gyártók már széria felszereltségben is olyan elektronikákat építenek be, amivel izgalmasabbá teszik a motorozást. Gondolok itt kipörgésgátlóra, rajtelektronikára, vagy épp gyorsváltóra. Tudom, milyen az, mikor az ember vágyik egy újabb technikára, de nem teheti meg anyagilag. Én ugyanebben a cipőben járok, viszont a jó hír az, hogy ilyen elektronikákat utólag is van lehetőség megvásárolni. Létezik egy magyar fejlesztő és gyártó cég, akik 2008 óta forgalmaznak ilyen, illetve más elektronikákat motorkerékpárba, valamint mostanra 50 különböző országban vannak jelen. Ők név szerint nem más, mint a Hiltech Electronics Kft. Az én 2004-es GSX-R 750-be is beépítése került egy Hiltech gyorsváltó, úgyhogy ebben a részben elmegyünk az Euroringre és megnézzük, miként viselkedik Jelgáznál. Tartsatok velem! Az egésznek a lényege, hogy van itt a váltónál egy, hát úgy hívják, hogy nyomásérzékelő bélyeg, ami egy szenzor, érzékeli, hogy húzod a váltókart, és jelet ad az elektronikának, ami be van építve, és megszakítja egy pillanatra a gyújtást. Na, amint ráadjuk a gyújtást, rákapcsolódik, és meg is nézzünk egy pár menüpontot. Jó. Itt van, hogy megszakítási próba, tehát hogyha beindítjuk a motort, akkor meg lehet szakítani egy pillanatot, persze nem kell ettől tartani. Itt van a maximális fordulat, illetve a minimum fordulat, hogy mikortól működjön, tehát 3000 alatt nem működik. Én ezt például felhúzom 5000-re, 6000-re, az alatt nem is nagyon használtam, nem láttam értelmét. Jó, szenzorbeállítás, itt hozzáérek a karhoz, már érzékeli, hogy hány százalékos erővel húzom. Én ide húztam ezt a szenzor küszöböt 40%-ra, hogy ez mit jelent egész pontosan nem tudom, hogy most például van egy 1 kilós erő, és hogy annak a 40%-a, nem tudom. Jó, zajszűrést lehet bekapcsolni, tehát itt, ja igen, megszakítási idő 85 millisekundumon van egyedi, tehát különböző fordulatszámokon is lehet, de ez már egy kicsit ilyen profibb mód. Itt el tudjátok menteni a beállításokat, illetve betölteni többet, és van egy ilyen, hogy gyári mód, ez akkor, hogyha ezt benyomod, akkor igazániból kikapcsolod az elektronikát, és gyári módban működik a motor. Ez például akkor jöhet jó, ha van mondjuk egy meghibásodásod az elektronikával, és bekavar valamit. Jó, biztonság, ilyesmi, ezzel nem foglalkoztam. Igen, ugye kapsz egy kódot az elektronikához, mivel tudod csatlakoztatni a Bluetoothhoz. Ugye gyári beállítások, visszaállít, ilyesmi. Jó, igazándiból nincs ezen mit túl sokat beszélni. Szépen ki lehet tapasztalni, és itt van ugye ez az útmutató, amit mutattam az imént, hogy mi mit jelent, szépen elmagyarázza. Na, végre úton vagyunk, és végre próbálhatom a mikrofont, külön rögzítem telefonnal a hangot, még ilyet sosem csináltam. Szépen süt a nap, láthatjátok, hogy esett az eső, remélem, hogy jó időm lesz ma. Hát persze, véletlenül se, nézzétek meg! Nehogy már süssön a nap! Nagyon remélem, hogy tudom próbálni a váltót, nyelgázom, meg a pirelli gumikat is. Mindegy, ugorjunk az Euroringre, aztán meglátjuk. Na, szerencsénk van, szép napos az idő, úgyhogy megyünk. Várni kell a többieket. Menjünk egy-két bemelegítőkört, aztán látjuk, hogy mi sikerül.
Itt vagyok egy 1000 RR mögött már egy ideje, nem tudtam elmenni neki, kicsit császkál a pályán, de jó van, nem gond. Majd itt a célegyenesben megpróbálom. És jön a nyelv. És... nem bírok az RR elejével. Belátom volna, de nem akarom megijeszteni a másikat, ez ugye nem verseny. Most figyeljek oda, mit csinálok. Na majd most talán itt. Na? Jó. Nem fogom erőltetni ezt a menet közben beszélést, mert jaj, szépen vált, nagyon jó. Nem erőltettem a beszélyet, mert oda kell figyelni. Nem esünk le, nem szabad, nem szabad. Nagyon jó. Itt vagyunk. Motorozunk. Ez a... nem is tudom. Ez igazi kikapcsolódás nekem. Na, a váltó nagyon jól működik. A lényeg az, hogy határozottat kell rajta húzni, mert ugye úgy működik, hogy megszakít, és mint amikor visszaengedve a gázt egy pillanatra, csak egy elektronika megszakítja egy pillanatra a gyújtást, és ha nem húzol rajta elég nagyot, akkor be tudod rakni 2 sebességfokozat közé. Volt olyan problémám most itt a menetekben, hogy nagyon érzékeny volt a szenzor, hamar megszakított, így egyenesbe is többször megszakított, kanyar előtt is váltani akartam, nem jó húztam. Úgyhogy az applikáción, amit ugye mutattam, följebb húztam az érzékenységen, és így tényleg nagyon jól működik. Hogyha nyelgázon megyek, tehát csutkagáz, van fordulat, akkor gyönyörűen vált, tényleg. Nyilván nem ettől leszek gyorsabb, vagy nem ettől lesz valaki gyorsabb, hogyha ezt berakja, minimális, amit nyer vele, de nagyon jó vele motorozni. Tényleg, nekem egyébként is van egy problémám, hogy ha sokat kuplungolok, akkor megfájdul a kezem, és képes, mintha begyulladna. Ez nem tudom, hogy mitől van, lehet azért, mert egyszerűen gyenge a kezem. Na, megyünk még fel, még lesz egy menet, pihentem egyet. Lesz még egy menet, fölmegyek, motorozunk, aztán irány haza. És pihenünk, megöleljük a barátnőt. Nagyon örülök, hogy végre eljutottam, mert 4. hete próbálkoztam eljönni, állandóan esett az eső. Ugye, ahogy a vicc is mondja, melyik az a nap, amikor esik az eső, vagy milyen nap? Hát hétvége. Mai napra is esőt írt, de szerencsére elvonultak a felhők, gyönyörű időnk van, és tényleg nagyon boldog vagyok. És ami a legfontosabb, sokkal jobban bírom most fizikailag, alig fáradok, tényleg. Igaz, hogy pihentem, kihagytam menetet, de nem motorozom olyan görcsösen, mint korábban. Kell a rutin nélkül, nem lehet semmit csinálni. Gyakorolni. Gyertek versenypályára, mert itt
biztonságos, de nagyon fontos, hogy figyeljetek a másikra, ezt mindig kiemelem. Na, irány még egy menet, aztán megyünk haza. Hát, irgalmatlanul elfáradtam. Nagyon, nem tudom mi történt, de az utolsó menet nagyon leszívott. Hát ez van, azért a meleg megdolgoztatja az embert, pláne motor, amikor tornázunk. Na jó, megyünk haza, azt otthon lemondjuk a konzekvenciát. Ugrás haza. A hazaérkezés követően már nem maradt erőm arra, hogy felvegyem a videó végét, úgyhogy most egy nappal később teszem meg. Röviden szeretném összegezni a napot, ugyanis úgy gondolom, hogy a lényegi részt már elmondtam. A váltó nagyon tetszik, hogy működik, már mint a gyorsváltó, elektronika, okos kis szerkezet. Tényleg, hogyha szeretnétek a motorjaitokat felextrázni, akkor ez egy nagyszerű alternatíva, de persze más különböző elektronikákat is tudtok vásárolni a Hiltektől. Nézzetek körül a termékpalettán. A cégnek az elérhetőségét lent a videó alatti leírásban megtaláljátok. Annyit szeretnék hozzáfűzni az egészhez, hogy ha csak tehetitek, egy teljesítménymérő padra vigyétek el a motort, és ott állítassátok be, és próbáljátok ki a váltót, hogy jól működik. Persze a videó elején bemutatott applikáción tudtok rajta variálni, hogyha valami mégse sikerül megfelelően. Én is egy kicsit a megszakítási időn növeltem, illetve az érzékenységet lejjebb húztam, hogy legyen egy kis ráfeszítés a váltókarra, és utána szakítson meg az elektronika. Így egy kicsit jobbnak éreztem, ugyanis volt párszor, hogy úgy jött ki a pályán a mozdulat, hogy betiltott, ugye amit mondtam is, és egy kicsit kényelmetlen volt a szituáció, de szerencsére nem történt baj. Észre kell lenni, próbálgatni kell, és utána csapjatok bele a lecsóba. A legutóbbi 1 perc 31-hez képest most 1 perc 29-et tudtam menni az Euroringen. Ez nyilván nem körrekord, sőt nagyon messze van tőle, mint Makó Jeruzsálemtől, de szépen fejlődünk, ennek nagyon örülök, nagyon jó esett motorozni. Nyilván nem a gyorsváltó hozta ezt az eredményt, persze valamit hozzátesz, egy minimálisat, de nem ez fogja meghozni az áttörést. Nem szeretném
túl hosszúra nyújtani most már. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, osszátok meg a videómat. Peti voltam, sziasztok!